Üdvözlök mindenkit, én Herman Zsófia vagyok, és ez a Zero Művészeti Podcast. A mai vendégem Vagi Attila. Hello! Ez kell. Kis Dale Cooper. Attila 2015-ben diplomázott a Magyar Képzőművészeti Egyetem festőszakán Bukta Imre osztályában. Magyarországon és külföldön is bemutatkozó művész kiállította Torula Művésztérben, a Bence Péter galériájában, a Long Term Handstandben, Monte Carlóban és a londoni Dávid Kovács Galleryben. Művei egységes festészeti stílusból könnyen felismerhető, jellemzően gyermekkori pillanatok kiragadott képeit dolgozza fel, a figuralitás és az absztrakció határán mozgó alkotásokat gyakran egészíti ki installációkkal, objektekkel. Fontos része a munkádnak az emlékezés, a narratíva nélküli történetmesélés. Ennek mi az eredete? Ezt a kérdést leginkább két részre bontanám. Mondjuk úgy 2020 előtt, amikor még sokkal kevésbé felismerhető elemeket használtam a festészetemben, vagyis mondhatjuk, hogy sokkal absztraktabbak voltak. Ott leginkább az emlékezés és a tapasztalás folyamatai voltak azok, amik érdekeltek. Gondolok itt például arra, hogy milyen mértékben tud torzulni bennünk egy emlék, vagy egy foszlány, legyen szó akár teljesen komoly történésekről az életünkben, vagy teljesen bagatell dolgokról, de hogy ezek ilyen töredékekként beépülnek, kialakítanak aztán egy én képet, és leginkább ez érdekelt, ennek az egésznek a fragmentáltsága, töredezettsége, és ezt akartam valahogy így átültetni a festészetembe. 2020-ban pedig történt egy olyan esemény az életemben, amire reakcióként elkezdtem sokkal felismerhetőbb elemeket használni a képalkotás vagy tárgyalkotás folyamata alatt. Amit én leginkább irigyeltem mindig tőled, az, hogy volt egy kiforrott stílusod, amikor az egyetemre bekerültél, és most is úgy érzem, hogy kilométerről készülöm, hogyha a te festményedet meglátom. Ennek a folyamata meddig vezethető vissza? Hát az a baj, hogy én ezt abszolút nem így látom, úgyhogy emiatt nehéz is lenne az eredetét elmondjam neked. Ettől függetlenül örülök, hogy te így gondolod. Magamban is próbálom összekötni azokat a pontokat, amik alapján mondjuk az én munkáim számomra felismerhetőek lennének. Minden esetre stílusnak semmiképp sem nevezném, inkább festésmódnak, vagy alkotásmódnak, bár ezt az alkotás szót annyira nem szeretem, de mindegy, mondjuk ezt, mert igazából nem csak festésről van szó, vagy nem minden esetben. Szóval szerintem ez biztos annak is köszönhető, hogy ugye egy osztályba jártunk az egyetemen, szóval egészen fiatal koromban megismertél már, és lehet, hogy emiatt könnyebben ismered fel a munkáimat. De lehet. Az eredetét biztos nem tudnám neked elmondani. Csak emlékszem, hogy ezzel jöttél már az egyetemre is, mint hogyha már az első naptól fogva, és azt nagyon tetszett nekem, hogy te egy olyan ritka képességgel rendelkeztél, hogy adtak nekünk valami feladatot, hogy ezt csináljuk meg, akkor nem alárendelted magadat a műfajnak, hanem neked magadnak rendelted alá a műfajt. Hát ez valószínűleg csak az álmagabiztosságom, amit tükrözni szerettem volna már akkor is. Amit még így levontam ilyen konklúziót a munkásságodból, hogy észrevettem azt, hogyha van egy önálló kiállításod, akkor általában az egész teret használod, és beépíted elemekkel, kiegészíted. Ezek mennyire vannak így közel egymáshoz, mert a munkafolyamatban, amikor készülnek a festmények? Egészen közel vannak. Ott tennék leginkább különbséget, hogy amikor önálló kiállítást csinálok, akkor valahogy mindig bennem van az a ilyen kényszeres vágy arra, hogy csináljak valami olyat is, ami csak akkor van jelen, amíg a kiállítás jelen van. Ugye az egésznek a múlandósága, vagy a pillanatnyisága az, amit nagyon szeretek, és amit nagyon szeretek használni is.
ebben nyilván más ez, mint a hétköznapi képalkotási vagy tárgyalkotási folyamatom. És általában igen, szóval nyilván ez valahogy az adott térrel lesz általában kapcsolatban, és próbálom az éppen aktuális és éppen kiállítandó projektem, gondolkodás módom rávetíteni az egészre. Szóval igazából, ha csinálok egy kiállítást, akkor az egészre kvázi nagyon idézőjelesen azt tudom mondani, hogy egy munkaként tekintek. Semmint több kiállított tárgyak összességére. Igen, abszolút ezt érzem, mint a Water Swim With Me című kiállításod, vagy a Clear Like the Shape of Memories. Nagyon izgalmasak maguk a címek is. Ezek hogyan jönnek? Mire akarsz utalni ezekkel a címekkel? Hát a Water Swim With Me az a David Lynch Twin Peaks után jött a Firewalk With Me miatt. Igazából akkoriban nagyon ilyen Twin Peaks lázban égtem, és az egésznek a misztikuma így annyira rám ragadt, hogy ezt szerettem volna valahogy így bele csempészni a kiállítás címébe, és akkor már tudtam, hogy ilyen kékes, hidegebb színekkel fogok majd dolgozni. Ez a műtő akkori kiállítóterében volt egyébként. Úgyhogy így jött egy ilyen kicsit szójáték, kicsit tisztelgés. Aztán a Clear Like the Shape of Memories pedig onnan, hogy ott egy ilyen ez pedig a Anna Viewing Space-ben volt, szintén Bence Péternek a kiállítótere. Itt arról a helyzetről volt szó, hogy szerettem volna egy ilyen inverse kiállítási szituációt létrehozni, hogy körbefestettem az egész teret egy ilyen nagy murállal, és csináltam még 2 műtárgyat, amik fel voltak akasztva a falra, és ezek elé ilyen opál plexit tettem, és így lettek egy ilyen képtárgyak igazából, ami elhomályosította magát a képen látható festményt. Szóval az volt a nézőnek az érzés, vagy hogy azt szerettem volna, hogy az legyen a nézőnek az érzés, hogy belép egy térbe, ahol a képeken kívül minden éles, viszont pont a festmények vagy a műtárgyak azok, amik homályosak, és nehezen kivehető, hogy mi van rajtuk. Tetszik nagyon a koncept. Ez egy érdekes gondolat. Ennek van egy ilyen mély üzenete is, hogy nem feltétlenül jön át pont az információ, aminek kéne, vagy eltorzul inkább. Ja. És ugye ebből jött ez a cím, hogy tiszta, mint az emlékek formája, kb. Magyarra fordítva, ugye hát nyilván azok sem ennyire sem tiszták, mint ahogy itt se volt tiszta a plexi. És hát tiszta volt, csak opárosított, úgyhogy nem lehetett tisztán kivenni, hogy mi van rajta. Illetve még azt szerettem volna megkérdezni, hogy van több ilyen projekt is, amiben részt veszel, mint például a Púder, ugye Kárándi Mónival, Dér Adriennel és Rózsa Luca Sárával. Ezen kívül más projektekről még mesélnél? Hát a terveink szerint minden évben szeretnénk csinálni egy közös kiállítást így 4-en, ami sajnos a tavalyi évben kimaradt, bizonyos okok miatt, de ezt majd fogjuk folytatni, idén is, többek között. Ez pusztán annyiból indult, hogy ott voltunk 4-en, jó barátok, egymást tisztelve, műteremtársak, sok beszélgetéssel, szóval nagyon sokat megköszönhettünk is egymásnak, és kitaláltuk azt, hogy milyen jó lenne, hogyha ezt megkoronáznánk egy közös kiállítással, ami az elején úgy, ahogy indult, csináltunk szerintem rosszabb dolgokat, meg ad hoc dolgokat, de egész hamar rájöttünk, hogy ez igazából nekünk érdekes, szóval nem maradhatunk itt feltétlenül ennyiben, hogy most akkor 4 barát kiállít, hát oké, csak aztán kéne, hogy legyen valami koncepció, meg mit tudom én, de ez nyilván azzal is együtt jár, hogy közben mi is tapasztaltabbak lettünk, úgyhogy rájöttünk, hogy ez így ennyire nem elég, de ezek után szerintem elkezdtünk tök jól közösen gondolkodni, és sokkal színvonalasabb kiállításokat csinálni, például az által is említett Torulában
Hát amit még csinálunk, ami még szerintem fontos, az az, hogy szervezünk egy művésztelepet, már idén lesz 4. éve, Jákotpusztán. Ezt pedig olyan motivációkkal tettük meg, hogy minket is lehívtak néhány helyre művésztelepre, amikkel sokszor voltak olyan visszásérzéseink, hogy nem lett elég figyelem fordítva a szervezők által arra, hogy itt a meghívott művészek akár normális körülmények között ellegyenek, nem beszélve arról, hogy képeket kértek cserébe, vagyis műtárgyakat kértek cserébe. És igazából annyit akartunk, hogy csináljunk egy olyan művésztelepet, ahol nincs kötelezettsége az elhívott művészeknek, tehát mi 3 a szervezők, Luca, Móni és én próbáljuk meg rá megteremteni a büdzsét, és a pályázósdiba akkor nem akartunk nagyon belemenni, mi is 2020 volt, szóval nem is tudtuk, hogy lesznek az NK, meg ilyesmi kiírások, plusz ugye nem is lett volna hivatkozási lapunk, mert akkor még nem volt ennek az egésznek múltja. Úgyhogy kitaláltunk egy ilyen alternatív finanszírozási formát, hogy megkerestünk pár gyűjtőt, akiket ismertünk, hogy kapnak egy-egy műtárgyat Lucától, Mónitól, meg tőlem a szervezőktől, ők adnak cserébe pénzt, amit a művésztelep megcsinálására fordítunk. És akkor ez így megy azóta minden évben. Aztán megyünk idén is, majd szeptember elején. És akkor meghívás alapján jönnek művészek veletek? Igen. Az alapkoncepció az volt, hogy minden évben másokat fogunk meghívni, csak hát az első annyira rohadtul jól sikerült, meg annyira fluiden tudott együtt élni, dolgozni az egész társaság, hogy akkor kitaláltuk, hogy az egész maga maradjon meg, és akkor néha hívunk, és hát minden évben hívunk új embereket is még pluszba, de hogy ez a nem tudom, 10 ember kb. Vagy hányan, ez az alapmag, az megmarad. Alapcsapat. Ja. Csipet csapat. Ja, igen. Ez tök jól hangzik. Majd ennek én is utána nézek. Még nem hallottam amúgy róla, csak a... Nincs róla sok info. Egy kiállítást csináltunk az első 2 év anyagából, és akkor most majd valószínűleg idén csinálunk majd még egyet. Amúgy mennyi idő ez a nem tában? 10 nap, 12 nap, ilyesmik voltak eddig. De jó, mert teljesen elszigetelt rész Nógrád megyében. Igazából a szomszédaink sincsenek egy ilyen egykori ökogazdálkodásnak a területét béreljük ki, úgyhogy körülöttünk csak kaszálók, meg erdők vannak, meg mi egy ilyen átalakított istállóban. Kicsit nomád, de ez tökéletes arra, hogy ne éppen azzal foglalkozunk, hogy mi a faszon folyik körülöttünk. Hát, hogy elzárva vagytok a külvilágtól. Aha, abszolút. Igen, így lehet igazán. Különösen izgalmas volt, mert akkor csapott be a Covid-nak a második hullám, amikor az elsőt csináltuk, és hát térerő semmi nincs kint, van valami szar wifi, és így mi tökéletes nyugalomban voltunk, amikor így elkezdtek áradni a hírek, hogy már megint mekkora apokalipszis van, és teljesen abszurd volt, hogy mi ebből semmit nem érzékeltünk ott, és senki nem akart visszajönni. Ja. Különösen szélsőséges volt az érzés, hogy így szeparálva ott vagyunk, elszeparálva a világtól. Most csak hallottunk tőled pár projektet a jövőben, hogy mik lesznek. Hol láthatunk téged igazából legközelebb, hol nézhetik meg a műalkotásaidat? Remélhetőleg egy iskolának a tesi termében. Amúgy nagyon illeszkedik a munkád. Nem csak az enyém lesz, most ezt azért mondtam így, mert a következő púdárt tervezzük oda a lányokkal. Na, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Én is köszönöm a meghívást. Be fogom rakni Atosznak az Instagram fiókját is a link alá, úgyhogy majd nézzetek rá, és kövessétek be, mert ő is egy nagyon izgalmas, lendületes fiatal képzőművész, és iratkozzatok fel mindenképpen a csatornára is, hogy legyünk minél többen, és minél több emberhez eljuthasson a kortárs művészet. Sziasztok! Hello! Üdvözlök mindenkit, én Herman Zsófia vagyok, és ez a Zéró Művészeti Oldal. Nézz így! Ja, gyerekek, jól kezdődik.